Tisztelt Kongresszus! Felszólalásra következik Fok Jenő elvtárs. Utána Keres Emil elvtárs, a Thália Színház igazgatója. Javaslom, hogy Fok elvtárs hozzászólásának idejét 40 percben határozzuk meg. Egyetértenek ezzel a küldött elvtársak? Igen, köszönöm. Felkérem Fok elvtársat felszólalásának megtartására. Tisztelt Kongresszus, kedves elvtársak! A Központi Bizottság beszámolója és a kongresszusi okmányok joggal állapítják meg, hogy pártunk gazdaságpolitikája helyesnek bizonyult. A gazdaságpolitika összefüggései, fővonásai a népgazdasági tervekben, különösképpen a távlati tervekben öltenek testet. Így módon második 5 éves tervünk sikeres teljesítése gazdaságpolitikánk megvalósulását is mutatja. A Központi Bizottság referátuma az elért eredmények mellett őszintén szólt munkánkban meglévő hiányosságokról és gazdasági problémáinkról. Ezek jelentős része az alkalmazott gazdasági mechanizmusból fakad. A Központi Bizottság 1964. decemberében átvizsgálva a gazdasági helyzetet arra a megállapításra jutott, hogy a 8. kongresszus határozatainak végrehajtásában a második 5 éves terv néhány különösen fontos mutatója megvalósításában az arányos fejlődést veszélyeztető, a gazdaságpolitikai célok elérését gátló elmaradás van. Határozott intézkedésekre szólította fel az állami vezetésben dolgozó kommunistákat. A pártszervezeteket felhívta, szervezzék munkájukat úgy, hogy a kongresszus határozatai érvényre jussanak. A Központi Bizottság útmutatása nyomán meggyorsult a termelékenység emelkedése. A terv azt írta elő, hogy a termelés növekedésében a termelékenység emelésével fedezett hányad több mint 2/3 legyen. 4 év alatt ez az arány csak 50% körül alakult. A határozatot követően 1965-ben ez 82%-ra nőtt. Intézkedéseket tettünk a munkafegyelem megszilárdítására, a munkaidő jobb kihasználására, a normák karbantartására, a munkaszervezés javítására. A termelékenység ezen tényezőire azóta is fokozott gondot fordítunk, hogy a technika újabb vívmányainak alkalmazása, az új beruházások, a gépellátottság növekedése megfelelő hatékonysággal érvényesülhessen. Jellemző adat ebből a szempontból, hogy 1965-ben az ipar gépi berendezés állományának több mint 1/3 az utolsó 5 év beszerzéseiből származott. A határozat ráirányította a figyelmet arra, hogy nagyobb mértékben szerezzünk érvényt a szükségletre való termelés elvének. Ugyanis 1960 és 64 között túlzottan növekedtek a készletek, és a megtermelt nemzeti jövedelem egyre nagyobb részét kötötték le. 2 év alatt a felhalmozódott, az adott helyen feleslegesnek minősülő készletek jó részét hasznosítottuk, a termelés ütemét és összetételét úgy irányoztuk elő, hogy az összhangban legyen az értékesíthetőséggel, a fogyasztással, a szükségletekkel. Ez ugyan azzal járt, hogy a termelés növekedésének üteme lassúbb lett, de hasznossága nagyobb. További követelményként állította elénk a párt, hogy olyan gazdálkodást folytassunk, amely megfelelőbb export alapot hoz létre az ország fizetési kötelezettségeinek teljesítéséhez, a népgazdaság egyensúlyi helyzetének biztosításához. A külkereskedelmi forgalom és az egyenleg alakulását nagy mértékben befolyásolták az ipari termelés problémái, valamint a mezőgazdaságot sújtó aszályos évek következményei. Miután az utóbbi időben nagyobb figyelmet fordítunk a külkereskedelmi forgalom egyenlegének alakulására, a már megtett intézkedéseink nyomán pozitív irányú tendencia alakult ki.
ennek állandósítása és erősítése továbbra is elsőrendű feladatunk. Kedves elvtársak! Harmadik 5 éves tervünk kidolgozásánál, fejlesztve a tervezést, már felhasználtuk a hosszabb időre vonatkozó műszaki fejlesztési koncepciókat is. Különösen az energiagazdálkodás, a modern vegyipar és alumíniumipar, a cellulóz és papíripar fejlesztésére, a közlekedés, az építőipar korszerűsítésére és műszaki színvonalának emelésére vonatkozó tanulmányok nyújtottak hasznos támpontot. A tapasztalatok egyúttal újólag megerősítették, hogy a gazdasági mechanizmus átalakításával tovább kell fejleszteni a tervkészítést, a tervezést. Fel kell eleveníteni és tökéletesíteni kell a népgazdaság hosszú lejáratú 15-20 éves tervének készítését. Erre irányuló eddigi munkánk során hasznos gazdaságpolitikai, műszaki, gazdasági elemzések, ágazati koncepciók készültek. Tapasztalatokat szereztünk a középlejáratú és éves tervkészítéstől lényegesen eltérő, sokkal inkább tudományos igényeket támasztó munkához. 5 éves tervünk lelkesítő célokat, nagy feladatokat tartalmaz. Teljesítése minden területen javuló munkát igényel és feltételez. Mégis gyakori az a felvetés, hogy az ipari termelésnek az utóbbi években kialakult, és az 5 éves tervben előirányzott ütemét gyorsítsuk. A gazdasági növekedés mainál magasabb ütemének elérését továbbra is fontos célnak tartjuk. Ez feltétele annak, hogy a szükségleteket mind teljesebben elégíthessük ki, és hogy a békés gazdasági versenyben nagyobb eredményeket érjünk el. A korábbi években azonban a gyorsabban bővülő termelés a népgazdaság szempontjából nem volt mindig egyértelműen hasznos. A termelés jelenlegi mérsékeltebb fejlesztési üteme összhangban van más gazdasági előirányzatokkal. Az utóbbi 3 év tapasztalatai szerint a termelés jelenlegi üteme biztosítja a népgazdaság arányos fejlődését, a gazdaságosságnak és a külkereskedelmi egyensúly megszilárdításának megfelelő fejlesztését. A termelés növekedési ütemének gyorsításához a bővülő piaci igényeknek megfelelőbb termékeket kell előállítani. Ez nagy mértékben függ a termelés műszaki színvonalától. A tudományos intézetekben, tanszékeken dolgozó tudósok, kutatók, a termelésben közvetlenül résztvevő mérnökök népgazdaságunk számos területén eredményesen munkálkodtak a műszaki színvonal emelésén. A világban végbemenő technikai forradalom, a növekvő új szükségletek, a piacokon mind jobban élesedő verseny egyre inkább azt parancsolja, hogy a következő években nagyobb figyelmet és növekvő anyagi erőket fordítsunk a műszaki fejlesztésre és azokra a tudományágakra, amelyek hazánk termelőerőinek gyorsabb fejlődését biztosítják. A műszaki értelmiség egy része a hivatás tudattól és a szakma szeretetétől vezérelve napi munkáján túl szabadidejében is foglalkozik a műszaki gazdasági fejlődés aktuális problémáival. A Műszaki és Természettudományi Egyesületek Szövetségébe tömörült több tízezer mérnök és technikus eddig is hasznosan tevékenykedett gazdasági problémáink megoldásán. Meggyőződésünk, hogy a műszakiak és közgazdászok szorosabb és célirányosabb együttműködése is hozzá fog járulni a termelés gyorsabb növeléséhez, a munka magasabb színvonalú megszervezéséhez, a műszaki színvonal emeléséhez. A termelés hatékonyságát fokozza, egyben a népgazdaság gyorsabb fejlesztésének is egyik előfeltétele, hogy a termelés szerkezetét tovább javítjuk, a termelőerők területén végbe menő forradalmi mozgás irányának megfelelően. Az anyag- és energiabázis fejlesztésében, mint világszerte,
Nálunk is előtérben nyomul a gazdaságosabb szénhidrogének, a kőolaj és földgáz fokozott felhasználása. Arra törekszünk, hogy arányuk fűtőanyag felhasználásunkban 25%-ról 37-38%-ra emelkedjék. Már most kell gondolnunk a távolabbi jövőre, és ezért időszerűvé vált az atomenergia felhasználásával is számolni. Megkezdjük egy 800 MW kapacitású atomerőmű műszaki előkészítését. Az atomerőmű létesítéséhez a Szovjetuniótól kapunk műszaki és gazdasági segítséget. Mint az előző 5 éves tervünkben, továbbra is kiemelkedő jelentőségű a vegyipar fejlesztése, korszerűsítése. Hazánkban valójában most bontakozik ki a modern vegyipar. A technikai fejlődés következtében a világban kialakult irányzatnak megfelelően nyersanyagként a szén helyett egyre inkább szénhidrogéneket, földgáz és kőolajtermékeket használunk fel. A kémia a mezőgazdaság területén is egyre fontosabb szerephez jut. 1970-ben a jelenleginél is mintegy 2 millió tonnával több műtrágya jut a mezőgazdaságnak. Megkezdjük a nitrogént és foszfort tartalmazó kettős műtrágya gyártását. Bővítjük a növényvédőszerek termelését. Szélesedik az állattenyésztésben szükséges vegyi anyagok, vitaminok, antibiotikumok és karbamid előállítása. Az öntözéshez, a csomagoláshoz, a tároláshoz szükséges vegyi anyag ellátás lényegesen javul. Támaszkodva az országon belüli és a nemzetközi gépipari megosztás lehetőségeire, a harmadik 5 éves terv időszakában meggyorsítjuk a gépipar technikai fejlődését. A korszerű gépipar kialakítását ebben az időszakban elősegíti, hogy a gépipari termelést megalapozó előgyártó, tehát alkatrész, részegység és szerelvénygyártó ágazatok gyorsabb ütemű fejlesztését, és ezen ágazatokban a korszerű tömeggyártási eljárásokat vezetjük be. 5 éves tervünk legnagyobb gépipari programja a közúti járműgyártás fejlesztése. Ennek keretében, mint közismert, 1970-ben már széleskörű nemzetközi kooperációban 7000 darab autóbuszt gyártunk. Egy részét már új 200 lóerős motorral. A program az egyes iparágak és az üzemek egész sorának tökéletesítését kívánja meg. A népgazdaság hatékonysága fokozásának elengedhetetlen feltétele a mezőgazdaság adottságainknak teljesebb kihasználása. A mezőgazdasági munka az 5 éves terv előirányzatának végrehajtása nyomán egyre inkább ipari jellegűvé válik. A gépesítettség jelentős növekedése, a kemizálás növekvő mértéke és hatása, a megtermelt termékek gyors, veszteségmentes betakarítása, tárolása, osztályozása, növekvő mértékű feldolgozása és értékesítése megköveteli és magával is hozza az általános és szakmai műveltség növekedését, a város és falu közötti különbség erőteljes csökkenését. Gazdasági életünk fejlődésének elsőrendű feltétele, hogy külkereskedelmünket tovább bővítsük és gazdaságosabbá tegyük. Továbbra is előnyben részesítjük azokat a beruházásokat, melyek az export növelésére, az import csökkentésére hatnak. Gazdaságunk mai fejlettsége mellett a technikai fejlődés meggyorsítása érdekében a külkereskedelem növekvő feladata, hogy elősegítse a nemzetközi munkamegosztást, a termelés specializációját és kooperációját. A termelési együttműködés nem csupán az erők koncentrálása, a nagyobb sorozatgyártás révén biztosít számunkra előnyöket. Alig túlbecsülhető az a hatás, amelyet a műszaki ismeretek, a technikai kultúra terén ennek révén nyerhetünk. A jó kooperáció, észszerű döntések esetén egyik eszköze a termelékenység további növelésének, a gazdaságosság fokozásának, nemzetközi fizetési helyzetünk javításának. Ilyen együttműködést alakítottunk ki részben minisztériumok, részben vállalatok közötti szerződés formájában
a Szovjetunióval és Lengyelországgal az autóiparban, egy sor más iparágban a Német Demokratikus Köztársasággal, Csehszlovákiával és Bulgáriával, és egyes kérdésekben tőkés országokkal is. Mind szocialista, mind tőkés viszonylatban kívánjuk segíteni a további kooperációt. Tisztelt Kongresszus! A Központi Bizottság 1964. decemberi határozata nyomán a párt vezetésével tudósok és gyakorlati szakemberek másfél éves munkával kritikailag átvizsgálták a gazdasági mechanizmus egészét, és javaslatot készítettek annak átfogó reformjára. Központi Bizottságunk a javaslatot megtárgyalta, elfogadta, és utasítást adott a koncepció részletes kidolgozására. Azzal a meggyőződéssel határoztunk így, hogy a reform hozzájárul a szocialista termelési viszonyok teljesebbé tételéhez, a szocialista demokrácia kibontakoztatásához, hazánk szocialista építésének meggyorsításához. A gazdasági mechanizmus reformjáról folytatott tanácskozásokon gyakran elhangzik olyan aggodalom, hogy az új mechanizmus tömeges munkanélküliséget hoz magával. Ez az aggodalom részben abból adódik, hogy az emberek maguk is látják. Számos vállalatnál sok olyan embert foglalkoztatnak, akikre ott most sincs szükség, és a nagyobb nyerességre való törekvés az új mechanizmusban várhatóan gátolni fogja új munkaerők felvételét. Véleményünk szerint a vállalatoknál valóban sok nélkülözhető dolgozó van, akiket másútt produktívabban lehetne foglalkoztatni. A vezetőktől e fontos kérdés megoldásában mindenekelőtt azt várjuk, hogy keressék ezen munkaerők céltudatos alkalmazásának lehetőségeit, új termékek gyártásával, új piacok szerzésével is. Az adott helyen a termelés bővítése után is nélkülözhető munkaerők átcsoportosítását messze menő humanitással, az érdekek lehető legjobb figyelembevételével kell végrehajtani. A helyenként feleslegessé váló dolgozók számára lehetőleg azonnal új munkahelyet kell felajánlani, szükség esetén átképzésükről kell gondoskodni. Nem árt leszögezni, hogy továbbra is a teljes foglalkoztatottság megvalósítására törekszünk. Ezt fontos politikai, erkölcsi tényezőnek tekintjük, és biztosak vagyunk abban, hogy a teljes foglalkoztatottság gazdasági feltételei az új mechanizmusban adva lesznek. A teljes foglalkoztatottságot helyesen kell értelmezni. Mégpedig úgy, hogy a fejlődés követelte munkaerő áramlás biztosítva legyen. Jelenleg az a helyzet, hogy miközben a munkahelyek ezrei betöltetlenek, számosan nem találnak elképzelésüknek megfelelő munkát. Egyes munkaterületeken munkaerők hiánya miatt nem tudjuk a munkaidőt csökkenteni, helyenként pedig rendszeres túlórázás folyik. Látnunk kell azt a problémát is, hogy a mezőgazdasági termelőszövetkezetekben kevés a munkaképes korú ember. Csupán az utóbbi 5 évben több mint 200 000 ember jött el a mezőgazdaságból az ipar szívó hatására. Arra törekszünk, és mint a Központi Bizottság referátumából kitűnik, olyan intézkedéseket teszünk, hogy a mezőgazdaságból az elvándorlás csökkenjen. A gazdasági mechanizmus reformja átfogja társadalmi, gazdasági életünk szinte minden elemét. Nem csak az állami és gazdasági szervekre, hanem a társadalmi szervezetek tevékenységére is kihat. A reform csak tudatos tevékenység eredménye révén valósulhat meg, és ezt mindenütt a pártnak kell vezetni. A gazdasági mechanizmus reformja jelentős változást hoz az üzemek életében. Ezzel kapcsolatban gyakran felvetik, hogy össze lehet-e egyeztetni az üzemek nagyobb önállóságát, a vezetők egyszemélyi felelősségének növelését, az üzemi demokrácia kiszélesítésével. Úgy véljük, ezek egymással szorosan összefüggő, összetartozó kategóriák a szocialista társadalomban.
Az új gazdasági mechanizmus egyik alapvető jellegzetessége, hogy decentralizálja a döntési jogköröket. A döntési jogát oda engedi át, ahol az adott kérdésben a legalaposabb a tájékozottság, ahol a leghelyesebb döntést hozhatják. A termelési kérdésekben ez a hely kétséget kizáróan a vállalat. A jelenlegi mechanizmusban a vezetők és még inkább a kollektíva feladata jó részt a központi terveknek, előírásoknak végrehajtása volt. A részletekbe menő utasítások gátolták a kezdeményezőkészség kibontakozását, az üzemi demokrácia kiszélesedését. Most azonban, hogy maguk fogják megszabni gazdasági tevékenységüket, jobban fognak felelni a végrehajtásért, sokkal inkább az üzem gazdái lesznek. Áttekinthetőbb lesz az elvégzett munka, a keresett nagysága, valamint a vállalati jövedelmezőség közötti összefüggés. A döntések végrehajtásáért felelős vezetők és a kollektíva egymásra utaltsága növekszik, és ez is kedvező feltételeket teremt az üzemi demokrácia kibontakoztatásához. Ez az új helyzet nagy mértékben növeli a helyi párt és szakszereti szervek szerepét. Nagyobb szakmai hozzáértéssel kell kifejteni szervező munkájukat a feladatok helyes kijelöléséért, a kollektíva aktivitásának, tudásának, szorgalmának eredményesebb kibontakoztatásáért. A Központi Bizottság határozata alapján most részletesen kidolgozzuk az új gazdasági mechanizmus egész rendszerét. Ezt a Központi Bizottság a kormány feladatává tette. Az előkészítés teljes időszakára vonatkozóan meghatároztuk a reform végrehajtásával kapcsolatos főbb feladatokat, kijelöltük a javaslatok kidolgozásának határidőit, a felelős állami szerveket. Az állami, elsősorban a funkcionális szerveknél a kívánt ütemben halad a munka. Kidolgozzák az új mechanizmus rendszerének egyes elemeire vonatkozó javaslatokat, amelyek alapján a kormányszervek folyamatosan határozhatnak. A kormány határozata alapján már is több területen sor került olyan intézkedésekre, amelyek elősegítik az új mechanizmusra való átmenetet. A szállítási szerződések rendszerén ez év elején végrehajtott módosítás abba az irányba ösztönöz, hogy a termelés jobban összhangban legyen az igényekkel. Előtérbe helyezi a megrendelői érdekek védelmét, erősíti a vállalatok közvetlen kapcsolatának fejlődését. A jövő évben az ideinél nagyobb mértékben egyszerűsítjük a tervjóváhagyási és beruházási rendszert. Kevesebb lesz a kötelező mutató. Sor kerül számos a gazdálkodás merevségét feloldó új módszer alkalmazására. A mezőgazdasági termelőszövetkezetek önálló gazdálkodásának megalapozására nagy politikai és gazdasági jelentőségű intézkedés az 1967. január 1-én végrehajtásra kerülő egyszeri hitelrendezés. Ennek célja, hogy minden termelőszövetkezet képessé váljon arra, hogy a jövőbeni árak mellett saját bevételeiből fedezze kiadásait, így hitel visszafizetési kötelezettségét is. A jelenlegi hitelek egy része még az 1956 előtti időből származik, más része pedig a későbbi átszervezés során a termelőszövetkezetek megszilárdulását szolgálta, és a korábbi árszínvonal mellett számos szövetkezet képtelen volt egyidejűleg a hitelek teljes visszafizetésére és gazdaságának saját erőből történő fejlesztésére. Az elengedés termelőszövetkezetenként differenciált lesz, és lehetővé teszi, hogy az amortizációs alapképzési kötelezettséget, amely jelenleg csak a gépekre vonatkozik, az összes állóeszközökre kiterjesszék. Az új irányítási rendszer kialakítása a részletmegoldások terén már eddig is számos problémát, véleményeltérést vetett fel.
Az egyes álláspontokban a régi elvekhez és gyakorlathoz, a meglévő hatáskörökhöz való ragaszkodásból táplálkozó nézetek is találhatók. Meggyőződésünk, hogy az új mechanizmus kidolgozásával foglalkozók képesek a rájuk háruló feladatok megoldására, és becsülettel eleget tesznek kötelezettségüknek. A legjobb megoldás keresésére irányuló véleménycserék hasznosak, és végül is elősegítik a helyes álláspontok kialakulását, a Központi Bizottság határozatában foglaltak érvényre jutását. A gazdasági mechanizmus reformja bizonyos fokú szervezeti változtatásokat is igényel. A minisztériumok egy része már megkezdte ennek érdekében a munkát. A szervezeti változtatásokat gondos előkészítés után olyan időpontokban kell végrehajtani, amikor legkevésbé zavarják a reform bevezetését, a folyó gazdasági feladatok elvégzését. A jövő év folyamán elemeznünk kell az 5 éves terv végrehajtása során kialakult gazdasági helyzetet, az előttünk álló feladatokat, a gazdasági mechanizmus reformjának ideológiai előkészítését, és mindezek alapján az elvi határozatok szellemében kell megtennünk a bevezetéshez szükséges intézkedéseket. A gazdasági mechanizmus átalakítása nem csak belső életünkben hoz változást, nemzetközi gazdasági kapcsolataink újszerű fejlesztése is elkerülhetetlen. Valójában ez teljesen természetes, hiszen a kialakult módszerek, kapcsolati formák meghatározott belső gazdasági mechanizmussal voltak összefüggésben. A szocialista országok, elsősorban a KGST országok gazdasági együttműködése alapjában véve azonos elvek és gazdasági mechanizmusbeli elemek alapján épült ki. Ennek megfelelő volt a népgazdaságok közötti érintkezés is. Most szinte mindegyik ország alakítja, változtatja a belső mechanizmust, és ennek hatása viszonylag nem túl hosszú idő múlva a nemzetközi kapcsolatokban jelentkezni fog. A KGST országok kommunista és munkáspártjai vezetőinek és kormányfőinek legutóbbi bukaresti tanácskozása leszögezte. A KGST jelentős munkát végzett a népgazdasági tervek koordinálásában, a termelés szakosítása és kooperációja, és ezen az alapon a tagországok közötti gazdasági kapcsolatok kiszélesítését terén. A jövőben is a teljes egyenjogúság, a szuverenitás és a nemzeti érdekek tiszteletben tartása, a kölcsönös előnyök és elvtársi segítségnyújtás alapján kell fejleszteni az együttműködést. Mindemellett figyelembe kell venni, hogy az árutermeléssel kapcsolatos gazdasági tényezők előtérbe kerülése, a világszerte végbe menő tudományos és technikai forradalom, a termelés jelentős kibővülése a nemzetközi munkamegosztásra is kihat. Politikusoknak, közgazdászoknak, tudósoknak és gyakorlati szakembereknek tanulmányozniuk kell ezt az érlelődő problémát, és belátható időn belül kezdeményezni és szorgalmazni kell a megoldás útjának kijelölését. Kedves elvtársak! 5 éves tervünk kidolgozásánál és jóváhagyásánál már számoltunk az új gazdasági mechanizmus várható hatásaival. A terv elsősorban a fő irányokat és fő arányokat rögzíti, nem megy részletekbe. A fő célok a hatékonyság fokozására, a gazdaságosság javítására, a szerkezet átalakítására irányulnak. A konkrét, számszerű előirányzatok realitása magába foglalja a célszerű túlteljesíthetőséget. Erőforrásaink egy részét tartalékoltuk az új mechanizmus által feltárt lehetőségek hasznosítására. A gazdasági mechanizmus reformjának előkészítésével egy időben kell biztosítanunk a gazdasági élet fejlődését, megoldanunk a tervben előírt feladatokat.
Ezt, amint a Központi Bizottság referátuma számszerűen is bizonyítja, sikeresen hajtjuk végre. Harmadik 5 éves tervünk első esztendejében a Központi Bizottság 1964. decemberi határozata után kialakult kedvező tendenciák erősödnek. Ez egyúttal arról is tanúskodik, hogy kitűzött céljaink megvalósítására képesek vagyunk. Eredményeinket továbbfejlesztve jó feltételeket teremthetünk az új gazdasági mechanizmus bevezetéséhez. Az zökkenőmentes áttérés révén viszont meggyorsulhat a népgazdaság fejlődése. Kedves elvtársak! A kongresszus határozatainak végrehajtásával a dolgozó nép munkája nyomán céljaink megvalósításához újabb erőforrások tárulnak fel. Jelentős lépést tehetünk előre hazánk szocialista építésében, népünk szebb és boldogabb életének kialakításában. Békés építőmunkánkkal erősítjük a szocialista országok közösségét. Támogatjuk az imperialisták ellen küzdő népeket, mindenekelőtt vietnámi testvéreinket. Eredményeinkkel hozzájárulunk a világ békéjének megvédéséhez.